Sziasztok! Folytatjuk az előző részben elkezdett regisztrációs részleget. Ebben a videóban el fogunk addig jutni, hogy már felkerül adatbázisba a emberünk. A fájlokat, illetve az SQL-t megszereztem Szabitól, úgyhogy neki is állhatunk az egésznek. Ugye addig jutottunk, hogy van egy regisztrációs űrlapunk, ami még nem működik. Illetve most így észrevettem a CSS-ében egy olyan dolgot, ami nem hiba igazából, csak nekem feltűnt. Gyorsan azt ráírom. Én amúgy Notepadot használok a szerkesztésre, tehát igazából teljesen mindegy. Csak én jobban szeretem. És a belső margóját kicsit átszabom. Nagyon rátapad az oldalára. Itt látjátok. Most ilyen nyomunk lett helyette. Ez így nekem jobban tetszik. És akkor kezdjük is el a kódolást. Azt ugye megbeszéltük az előző videóban, hogy a method post azért van itt, mert post alapon fogjuk átküldeni magát az adatokat. Action-t azért nem veszünk föl, mert egyrészt szeretünk kevesebb fájlokba dolgozni, mert egyrészt nem foglal annyi helyet, tehát nagyon keveset spóroltok a helyjel igazából, tehát ez mindegy, csak jobban átlátni, tehát látni, hogy ez most akkor a regisztráció lesz, az nem az, és nem kell így keresgélni a dolgokat, meg nincsenek annyi hivatkozás, nincsen annyi hivatkozás benne. Kezdjük is el írni a PHP-t. PHP-t kisebb kérdőjel és kérdőjel nagyobb jel között kezdjük el. Ezt érdemes mondjuk magában az űrlapban elkezdeni, és még itt kezdetek előtt, tehát még a doctype kiírása előtt írjunk egy sort, aminek az lesz a lényege, hogy behúzunk egy fájlt, ami később nekünk nagy segítség lesz. Erre több megoldás van, 4 szám szerint, de mindegyik ugyanazt csinálja, tehát csak külön függvények vannak rá, hogy egy másik fájlt ide nekünk bemásol, úgymond. Én úgy szoktam csinálni, hogy most leírom ezeket, hogy mik vannak. Van a require függvény, és tud akkor szépen felsorolni őket. A require van az require once, az include, és az include once. Teljesen mindegy, hogy melyiket használjátok ezek közül. Én úgy szoktam ezeket megkülönböztetni, hogy a motorikus dolgok, tehát hogy amik tényleg az oldalnak olyan szintét képzik, hogy elengedhetetlen, azt én a require-rel szoktam, és ami ilyen elhanyagolhatóbb dolog, azt meg az include-dal, de ez csak nálam ilyen megszokás, jobban látom, hogy akkor azt include-dal húztam be, akkor ez annyira nem fontos, nem vesz részt annyira az oldalban, de ez igazából teljesen mindegy. Kicsit húzok hangerő. Csinálunk majd egy include mappát, INC néven, és azon belül lesz nekünk egy functions
.php fájlunk, amibe majd meg fogjuk írni az ilyen, hát a funkciókat, tehát a függvényeket. Egyszer létre is hozunk neki a mappát. És akkor hozzuk is létre ezt a fájlt. Mint mondtam, a kódolás, az UTF-8 kódolás bomb nélkül legyen. Edit Plus-ba ugye a sima UTF-8 felel meg ennek. És itt is el kell kezdenünk a PHP-t. Semmi más nem fogunk csinálni, csak írni egy szöveget, hogy sikeres behúzás. Mondjuk. Ja igen, csak ez HTML fájl, ami nem értelmezi a PHP kódot, úgyhogy ezt PHP kiterjesztésre át kell változtatni, tehát hogy pont PHP néven elmentjük, és a HTML fájlt azt kitöröljük. Így, és akkor már is működik. Ja igen, index a fájl neve, mert alapból ezt fogja keresni a mappában. Átnevezhetjük bármire, csak akkor hozzá kell írni, de ezt majd később megcsináljuk. Jó? Egyszer. Itt csinálunk egy olyat, hogy később kevesebb dolgunk legyen, hogy itt is behúzunk egyet, require, és csinálunk ide egy config.php fájlt. Ennek igazából annyi a lényege, hogy ha költöztetjük a weboldalt, akkor ne kelljen nekünk egy bazi nagy fájlba írogatni, ahol van esély arra, hogy elrontunk valamit, hanem egy kisebb fájlba, amiben kevesebb dolog van. Tehát csináljunk még egy PHP fájlt, amivel csak néhány dolgot csinálunk, tehát hogy adatbázis, host, és akkor csinálunk egy olyat, hogy define. Ja, amúgy ezek függvények, tehát hogy így vannak bizonyos értékeik, amiket megadhatunk, és ő attól függően fog csinálni valamit. Az ilyenneknél, amit eddig használtunk, hogy require, egyetlen egy paraméter van, ez pedig, hogy a fájlnak az elérési útvonala, amit mi szeretnénk behúzni. Ez hát ugye egy paraméter, és ő ebből be fogja húzni. A define-olás az már kicsit más, itt két paraméter, amit használunk. Ennek az a lényege, hogy úgymond egy olyan szöveget határozunk meg, ami jelenteni fog valamit. Tehát, hogy ezt most mindjárt kifejtem. Ez lesz adatbázis host, tehát ez úgy lesz, hogy db host, mert a db az angol database, tehát adatbázist rövidíti, a host az meg ugye a host. Ezt hát én nagy betűvel szoktam írni, majd később kitűnjön a többi közül, hogy ez itt egy konstans, mivel nem tud változni az értéke. És akkor a második paraméter az meg, amit ő jelenteni fog. Jelen esetben saját szerveren dolgozunk, tehát hogy így saját gépünkön fut a szerver, úgyhogy localhost. Ez azt jelenti, hogy ez a gép. Nem teljesen egyenértékű azzal, hogyha azt adjuk meg, hogy 127.0.0.1, ami a gépnek a saját IP címe. Jelen esetben ez is működne, illetve nálam nem, de Szabinál igen, mert Szabi router mögött van, és akkor a hálózaton belüli IP címet jelenti. Én nem vagyok router mögött, tehát hogy nálam meg a külső IP címemet jelenti, és hogyha valami blokkolja a szervert, akkor nem mindegy, ezért inkább írjuk localhostot. Azt mondja, hogy adatbázis felhasználó. Itt is define-olunk egyet. db
user. Az ilyen esetben mindjárt létrehozok egy felhasználót. Még nincsen neki adatbázis csinálva. Először is hozzáadok egy felhasználót, amit mi majd használni fogunk. Új felhasználó hozzáadása, felhasználó név az az lesz, hogy videó, mondjuk bármely host, jelszó, ez mit tudom én, videó. Egyszerűen. Sőt, ne is, mert azt össze fogjátok téveszteni. Mi legyen? Tök mindegy. 1, 2, 3, 4 QVER 1, 2, 3, 4 jó lesz. Jó. És akkor, hogy miket tudjon ő használni, tudjon szelektálni, de illetve ez globális privilégiumok, tehát hogy ez az összes táblára vonatkozik, ami nekünk nem lesz jó, vagy az összes adatbázisra, úgyhogy létrehozunk egy új adatbázist, amihez ezt a felhasználót majd hozzá fogjuk rendelni, és nem tudom, mert Szabi, amit küldött nekem. Amúgy igen, ezek a videók azért vannak ilyen hangvételűben, hogy így mindent így magyarázunk, meg egyáltalán, hogy így mindent fölveszünk, tehát nem vágunk ki semmit. Ez azért van, mert lehet, hogy mondunk olyat, amit mi nem vennénk észre, és akkor azt jó, hogyha tudjátok, meg vannak olyan dolgok, amik hát így jönnek ki jól. Tehát itt van a Szabi által küldött adatbázis mentés, amiben nincsen adatbázis készítés, úgyhogy most csinálok egyet. Azt hiszem videó volt az adatbázis neve. És akkor UTF-8, Hungarian C, az USC, létrehoz. Oké, és akkor ide be tudom importálni ezt az SQL kódot, amit Szabi küldött, vagy behúzom ide a fájlt, tehát hogy itt a fájl kiválasztására, vagy nekem itt van a kód, így az egyben így ide beteszem, és akkor végrehajt. És már is készen van itt a users tábla. Jó. DV user. Akkor, még hozzárendelem ezt az adatbázist ahhoz a felhasználóhoz. Privilégiumok. Videó. És hozzáadása a videó adatbázison. És ő ebben, most vegyük végig, hogy mik ezek a dolgok. A select az adatok olvasása. Tehát, hogy kikeresni adatokat a táblából. És ugye azokat értelmezni. Az insert az adatokat beszúrni a táblába, tehát hogy új felhasználót felvenni mondjuk. Az update az átírni, tehát hogy felülírni valamit. A delete az kitörölni onnan. A struktúrában a create az egy új tábla létrehozása, az alert az egy tábla módosítása, az index az egy index hozzáadása. Az index az egy hát, keresésben van neki jelentős része, tehát hogyha most én megnézem, engedélyezi az indexet készítését és törlését, igen. Ennek a keresésben van gyorsasági szerepe, azonban a struktúrából egyet se engedélyezzünk, mivel később ez nekünk gond lehet, hogyha rosszul írjuk meg a kódot, és van benne hiba vagy támadási lehetőség. Drop, azzal eldobhatunk egy táblát, tehát hogy törölhetjük magyarul, tud létrehozni
vagy ez a Create Temporary Tables nevéből adódóan ugye átmeneti táblákat készíteni, Create View, az hát elméletileg ebben nem vagyok biztos. Hát szerintem ez az, hogy ez amit a Szabi küldött nekem, tehát hogy exportálni a táblát, ez a Show View, akkor meg ez a megtekintése. Create Routine, ez hogy egy új rutint létrehozni, tehát hogy mit tudom én, egy parancsra ő megcsinál 100-at, ilyesmi. Az alert routine az egy meglévő rutint módosítani, az execute az meg parancsot futtatni, de itt nem olyan parancsot értsünk ez alatt, hogy betenni valamit, hanem egy már meglévő, tehát azt hiszem, hogy parancsori dolgot futtatni, de mindegy, ennyire azért nem tudom. A grant, annak az a lényege, hogy amikor már nagyon le van terhelve az adatbázis, akkor is beengedi. Tehát, hogy nincsen, hát mi az? Nincsen slot korlát, hogy úgy mondjam. Lock tables, annak az a lényege, hogy lezárolni táblákat, ez van a live lock, aminek az a lényege, hogy egy táblát zárolunk, és a többi lekérdezést, ami fut így a háttérbe, azt várakoztatjuk őket. Ennek viszont van egy hátránya, a deadlock, amikor összezárjuk az egészet, és nem, tehát a zárást azt nem vesszük le a tábláról, olyankor meg fogunk halni, úgymond, mert az összes többi lekérdezésünk nem fog működni, illetve nem csak a mieink nem fognak működni, hanem az összes, ami arról a tábláról futna. Még vannak a referensek, tehát hogy ami nincsen ebben az SQL verzióban. Hát nekünk az összes ilyen adat dolog kell majd végrehajtani. És akkor igen, nézzük, privilégiumok, videó, és itt van, hozzá vagyunk rendelve. Jó, akkor a videó lesz a adatbázis felhasználó. Ja, jelszó se ártana. Ez mondjuk DB Pass. Ne kérdezzétek, miért ez a felhasználó, vagy miért ez a jelszó, csak ez jutott így hirtelen eszembe. Aztán hát szerintem más nem kell. Mindegy, majd ha kell, akkor hozzáírjuk. És ezt elmentjük ide config.php néven. Így. És akkor az egésznek az a lényege, hogy ez a file, az index behúzza a functions-t, ő meg behúzza a configot, és akkor itt már tudjuk használni ezeket a dolgokat, amiket itt leírtunk, tehát hogy ez a db host, ez azt fogja jelenteni, hogy localhost. Tehát hogyha én most ide azt mondom, hogy echo db host, tehát hogy kiíratom a db hostot, akkor ő azt írja vissza, hogy localhost. Ha én azt mondom, hogy db user, akkor ő azt mondja, hogy videó. Ennek az a lényege, hogy itt ez lesz majd több száz soros programkód, és hogyha költöztetjük a weboldalt, és valami megváltozik, akkor nem kell így turkálgatni a nagy fájlban, és kockáztatni azt, hogy valamit elrontunk, hanem egyszerűen bejövünk ide a configba, és akkor itt
tudjuk módosítani, és nincsen akkora esély rá, hogy valami olyanba nyúlunk bele, ami nem kéne. Jó, akkor kezdjük is el. Megírhatnánk úgy az egészet, hogy függvények alapján ezt fogjuk csinálni, azonban osztályokat fogunk létrehozni, tehát ezzel majd nagy mértékben le tudjuk csökkenteni a programkódunknak a méretét. Tehát, hogy így hosszúságban és jobban átláthatóbb lesz később. Hozzunk is létre egy ilyen osztályt, amit a class kulcsszóval vezetünk be, szóköz, és van neki neve, ami most az lesz, hogy user handler, tehát hogy felhasználókezelő. Így. Már van egy osztályunk, ami még nem csinál semmit. Ezen belül tudunk mi létrehozni olyan dolgokat, amik majd később kellenek. Tehát, hogy ide csinálni fogunk majd egy olyan függvényt, hogy regisztráció, és akkor nem kell mindent nekünk így magába megírni, hanem csak meghívjuk ezt a függvényt, és akkor ő majd ezt tudja. Na most mi előnyei vannak az, hogy mi ezt nem sima függvénybe, hanem osztályba csináljuk. Tehát, hogy egy sima függvény az úgy néz ki, és ezt ide leírom, hogy function, tehát függvény, név, paraméterlista, hogyha esetleg van, és akkor itt mi írjuk a műveletek. Na most mi előnye van az, hogyha mi ezt megfogjuk, és beledobjuk egy ilyen classba. Hát először is tudunk neki mi a fenét? Jó gyerekek, most elfelejtettem azt a szót. Nem határokat szabni, hanem jogosultságokat adni. Tehát, hogy őt kihívhatja meg, és ki nem. Tehát, hogy mert alapból ugye ez public, tehát, hogy publikus, tehát, hogy bárki hívhatja. Na most van a privát, ami azt jelenti, hogy csak ezen az osztályon belül hívhatja meg bárki. Tehát, hogy így ezen az osztályon belül, hogyha itt van egy másik függvény, ő azt hívogathatja. A publikus az azt jelenti, hogy osztályon kívül meg lehet hívni, és van a protected, ami hogyha van egy másik osztályunk, most szemléltetek, mondjuk osztály 2, ami örököl az osztály, vagy az user handlertől, tehát extend user handler. Ennek az a lényege, hogy az összes olyan függvényt tudja majd ez az osztály használni, ami user handlerbe benne van, kivéve a privátokat, mert azt csak a user handlernek az osztályában tudjuk hívogatni. Tehát igazából ilyen előnyök vannak, illetve objektumorientáltan tudunk programozni. Na most kezdjük most aki. Ugye ez publikus lesz, és szépen lassan majd elkezdjük felépíteni a dolgokat. A függvénynek a neve regiszter lesz. Itt regiszter. Jó lesz így. Oké, és várunk majd pár paramétert. Az első paraméter, amit majd át fogunk neki adni, az a felhasználó név lesz, tehát username. A második paraméter, amit mi át fogunk adni, az a jelszó lesz, tehát mondjuk password. Én szeretem így angolul írni a dolgokat, mert hogyha valaki esetleg külföldről nézi az én kódomat, akkor értse, hogy én mit írtam, és nem kell majd így bogarásznia, hogy magyar szavak. Aztán lesz a jelszónak a megerősítése, ugye? Tehát, hogy password confirm. És lesz egy e-mail. Ha minden igaz, akkor ezeket adtuk meg. Igen. Jó. A többit azt meg majd kikövetkezteti.
egyszer ne csináljunk mást, csak írassuk vissza ezeket a dolgokat, illetve írassuk ki őket. Tehát, hogy most nem csinálunk semmilyen egetrengetőt először. Tehát hozzáfűzzük a username-et. Ennek az a lényege, hogy a ponttal ide kiíratok egy szöveget. Tehát, hogy meg lehetne azt is csinálni, hogy én ezt így ide belerakom, és ő azt ugyanazt jelenti, mint ez, azonban kevésbé észrevehető, és én jobban szeretem, hogyha így külön van. Jó. Itt ugye a két idézőjel között egy szöveget írunk. Pont, következő, mondjuk egy új sort kezdünk, ami a BR. Jelszó. Megint egy új sor. Jelszó. Megerősítése. Conf. E-mail. $e-mail. Jó, és akkor ez a függvény nem fog más csinálni, mint visszadobja ezeket a dolgokat, amiket mi adtunk neki. Na most nézzük, hogy hogyan kell használni ezt az általunk megírt osztályt. Ugye az addig megvan, hogy ez benne lesz ebben a fájlban, tehát hogy meg elérjük. Először is kell nekünk egy változó, amin keresztül ezt el fogjuk érni. Tehát ugye magát az objektumot azt el kell valahogy érni. Erre beveszünk egy változót, ami mondjuk lesz handler, kezelő, teljesen jó lesz. Sőt, én szeretem rögtön úgy hívni, hogy a class van, tehát user handler, és akkor azt is mondja. És a new új szó után, tehát hogy új, beveszünk egy olyat, hogy user handler. Tehát ide beírjuk, ez bármi lehet. Tehát, hogy itt tök mindegy, hogy mit adunk meg, ide viszont kötelezően az kell, amit ide megadtunk. Tehát itt szabjuk meg, hogy mi mit akarunk itt használni. Mivel nincsen konstruktorja, ezért üres marad a paraméter listája. És akkor már van egy elérésünk ebbe az osztályba. Akkor ezen belül hívjuk meg a regiszter függvényt. Akkor nem csinálunk más, csak mondunk egy olyat, hogy user handler nyíl, azt úgy csináljuk, hogy kötőjel, nagyobb jel, tehát így bele mutasson, és azon belül van egy regiszter függvényünk, aminek vannak paraméterei, tehát mondjuk a felhasználó név az Borcsi Dávid, ugye az én nevem, a másik a jelszó, ami jelszó, egyszerűség kedvéért, jelszó megerősítése, az is legyen jelszó, aztán e-mail, így. Ezt most megnézzük, akkor ő ezt ide visszaírja. Tehát teljesen jó, működik. Na most mi van akkor, hogyha mi nem visszaírni akarjuk, már pedig nem visszaírni akarjuk, hanem ezzel mi akarunk valamit kezdeni. Hát először is azt innen kivesszük. Egyszer le kéne ellenőrizni, hogy ezek az adatok, amiket ő megadott, azok jók-e. Tehát így nézzük meg. Először kéne írni valami függvényt, ami ezt így megmondja. Tehát, hogy ez is publikus lesz, mert lehet, hogy valahol még mi használni szeretnénk. Tehát, hogy public,
és is username valid. Tehát, hogy a felhasználó név valós-e. Ide átjön majd egy érték, ami ennek az inputja lesz. Ezt is teljesen mindegy, hogy nevezzük, tehát ezt is nevezhetnénk kiskutyának, ezt nevezhetjük Józsinak, ezt Pistinek, teljesen mindegy, hogy nevezzük el. Csak az a lényeg, hogy ezt majd később nekünk tudnunk kell, hogy hogyan neveztük el, ezért érdemes úgy megadni, hogy tudjuk. Van ennek az inputja, tehát a bemenete, és akkor azt fogjuk vizsgálni, különböző vizsgálatoknak vetjük ezt alá. Tehát, hogy ha, az az if kulcs szóköz, de nem muszáj szóközt írni, csak én jobban szeretem, mert így elkülönül. Két zárójel között majd jön a feltétel, és kapcsolat zárójelek között jön majd, hogy mit csinál, hogyha az a feltétel igaz. De először is megnézzük, hogy ez a felhasználó név nem üres. Erre két módszerünk van. Az egyik az, hogy input egyenlő egy üres string. Ennek az a lényege, ha felhasználó név két egyenlőségjel, tehát ez fontos, mert összehasonlítunk és nem értéket adunk. Ha értéket adunk, akkor 1, ha összehasonlítunk valamit, akkor 2 egyenlőségjel. Ez egyenlő egy üres stringgel, tehát így, ha két idézőjel között nincsen semmi, akkor csinálunk valamit, illetve van még erre egy függvény, az empty, ami annyival jobb, hogy ezt egy tömbről is meg tudja mondani, hogy üres. Tehát, hogy igazából ez jóval dinamikusabb. Input. Ha ez üres, akkor mondjuk visszadobjuk mi azt, hogy tehát mi nem szeretnénk ilyenkor kiírni még semmit, hanem vissza kell küldenünk ennek a függvénynek valamit, hogy ő tudjon ezzel mit kezdeni. Ezt a return kulcsszóval tehetjük meg, tehát ha ez a feltétel igaz, akkor kilépünk ebből a függvényből és visszaküldjük azt, hogy mondjuk, mit tudom én, hát akkor már legyen úgy, hogy egyből visszaadjuk a szöveget. Üres. Következő, amire vizsgálni fogjuk. Tehát, hogy ez, az a különben. Tehát, hogyha ez a feltétel itt nem igaz, akkor itt mindenképpen ide fog ugrani, mert ez különben, de viszont, hogyha még ide ugye egy ilyen különben ha, és megadunk még egy feltételt, akkor else if, tehát ugye PHP-be ezt egybe kell írni, de más nyelven így külön kell, de ha jól tudom, akkor PHP-ben is működik így külön is, még egybe is, de akkor már legyünk így PHP specifikusak. Ellenkező esetben, ha a felhasználó névre bizonyos dolgok nem fognak ráilleni. Erre, minden igaz, nekem van egy programom. Igen, van egy olyan program, hogy The Regex Coach. Ennek az a lényege, hogy egy reguláris kifejezést írhatunk meg, amiből el lehet majd dönteni, hogy az adott dolog az milyen. Tehát, hogy ráillik-e ez a kifejezésünk, vagy nem. Tehát, hogy így ennyi. Hát, miket engedünk meg benne? Tehát, hogy előbb írjunk le pár elvet. Tehát, hogy ezt mondjuk akkor ide létrehozunk még egy fájlt, ami üres txt, az include functions info txt. Jó, és akkor
késő van már. Ja, igen. Akkor nem functions legyen, hanem functions, hanem elvek. Mondjuk. Így. Miket engedünk meg a felhasználó névben? Ugye kis és nagybetűket, számokat, mondjuk megengedünk még aláhúzást, ugye ez a karakter, mármint nem a két zárójel, ez az egy, és más nem. Illetve mondjuk még egy pont. Jó. És akkor kezdjük el megírni rá a regexünket. Először is, ha ezt mindenképpen csináljátok így, tehát hogy ezt soha ne hagyjátok ki, hogy lenyomjátok az Alt-GR billentyűt és nyomtok egy 3-ast, ez egyből még nem fog megjelenni, de ahogy nyomtok valamilyen karaktert, ki fog hozni fölülre egy ilyen kis nyilacskát, és egy dollárjelet írjatok utána. Ennek az a lényege, hogy ezt a reguláris kifejezésünket a szöveg elejétől a végéig fogja nézni. Tehát, mert alapból csak az első karakterre nézni, hogyha jól tudom. Vagy a nulladikra? Ja, a nulladikra nézni, ami nem nincs. Na, és akkor amiket megengedünk, azt szögletes zárójel között írjuk, ez az Alt, GR, F és a G. Ugye kis és nagy betűket engedünk meg, a kis betűket az a kis A kötőjel kis Z, a kis és nagy betűket az a nagy A kötőjel kis Z, és a nagybetű értelemszerűen a nagy A kötőjel nagy Z. Tehát, ugye kis és nagybetűket egyaránt megengedünk. Számokat, hát a számok azok 0-tól 9-ig vannak, ugye utána már ismételünk, tehát hogyha már karakterenként nézzük, tehát mit tudom én, a 19 az egy 1-es és egy 9-es. Ennyi az egész. Jó, megengedjük még az aláhúzást és a pontot. Na most ezek, hogyha így ideírom, akkor nem feltétlenül lesznek jók minden nyelvben. Én már találkoztam olyannal, hogy valahol nem jó. Úgyhogy ezt backslash-elni kell, ami az Alt-GR-Q. Tehát, hogyha speciális karaktert tesztek, akkor az mindenképpen egy Alt-GR-Q-t nyomjatok előtte, és az egy ilyen backslash lesz, tehát egy visszaperjel. És akkor ide leírhatjuk, hogy még megengedjük az alsó vonalat, és megengedjük még a pontot. Most, hogyha ide írok valamit, az még nem lesz jó. Tehát, hogy így itt van, hogy match from 0-tól 1, tehát hogy a 0-tól az 1-es karakterig teljesen hibátlan. Nem tudom, szerintem nem látszik a videón, de egy ilyen kis sárga hátteret is kap. Már én sem nagyon látom, tehát hogy így elég rossz már a monitorom. Na most, hogy többet írok be, az első az mindenképpen jó lesz, tehát hogy számot írok akkor is, kivéve, hogyha magyar ékezetes karaktert írok, mert az csúnya szóval nem minősül betűnek, tehát hogy így, mivel ez ASCII karakterkódolásba kell nézni, de mi most a felhasználó névben nem fogunk ilyet megengedni, úgyhogy maradunk az angol betűknél. És hogyha olyan karaktert próbálok megadni, ami nem engedtünk meg, tehát nem engedtük meg a veszőt, ezért ő azt nem is fogja elfogadni. Jó, és akkor ez azért nem jó, mert meg kell adnunk, hogy ez ismétlődhet. Tehát ide teszek egy plusz jelet, de ez azt jelenti, hogy ez az előtte lévő kapcsolatzárójelben lévő cucc, ez bárhányszor ismétlődhet. Tehát na, így most jobban látszik már, hogy ennyi van belőle, sárgával ki van húzva. Tehát tök mindegy, hogy mit írok,
el fogja fogadni. És akkor ez a reguláris kifejezésünk, ez ide írjuk, hogy megoldó regex így. És akkor ide fölveszünk az osztályunkba egy konstanst, aminek a konstansnak az a lényege, hogy az értékét nem tudjuk változtatni, mert nem is szeretnénk, tehát hogy const, ez a konstans rövidíti, és lesz egy olyan, hogy user name regex egyenlő két idézőjel között ez a kifejezés, amihez az elejére kell raknunk egy perjelet, és a végére kell raknunk egy perjelet. Ne kérdezzétek miért van, de így van. És akkor ezt egy preg-match függvénnyel tudjuk rátolni, tehát hogy preg-match az első paramétere az maga a regex, tehát hogy ami mintára próbáljunk majd valamit rá erőszakolni. És itt beleütközünk az osztályoknak egy olyan problémájába, hogy más az elérésük. Tehát, hogy ha én most ide szimplán annyit megadnák, hogy inkább így írom, regex, hogy username regex, azt ő nem tudná értelmezni. Miért nem tudja értelmezni? Azért nem tudja értelmezni, mert ha én itt megadok valamit, és az nincs define-olva, akkor ő azt az aktuális függvényen belül keresi. Ezt az aktuális függvényen belül keresi, azon kívül nem. Na most nekünk meg kéne azt mondani, hogy figyelj öcsém, ez a te osztályodon belül van, légy szíves, találd már meg. Itt vagy azt mondjuk, hogy felvesszük még egyszer ezt a new username vagy user handler cuccot, ami itt van az indexben, és ezen keresztül mi meghívjuk ezt a függvényt, vagy mondunk egy egyszerűen olyat, mivel hogy mi benne vagyunk ebbe a classba, hogy self két kettős pont, és az azt jelenti, hogy ezen a classon belül keresd ezt a username regexet, és így már fog működni. A második paraméter ennek a preg-match függvénynek az maga a szöveg, amit mi megpróbálunk tesztelni, ez ugye az inputunk. Na most ez a preg-match függvény, ez azt mondja, hogy tehát az if elágazás az akkor lép bele a cuccába, ha az igaz. Tehát itt van, hogy if, ha ez üres, tehát hogyha igaz, hogy ő üres, ez az input, akkor ő azt fogja válaszolni ennek a regiszter függvénynek, hogy üres. Ellenkező esetben, hogyha ez hamis, akkor ő tovább lép, hogyha van több ága. Van több ága, tehát ő itt ezt megnézi, és lefuttatja. Tehát leteszteli, hogy van ez a preg-match függvény, amire megpróbáljuk mi azt ráilleszteni, és mi van akkor, hogyha ez így jó. Tehát ez akkor fog ez a preg-match függvény visszaadni igazat, hogyha ráillik ez a minta a szövegre. Na most mi nem azt akarjuk tesztelni, hogy ráillik-e, hanem hogy nem illik-e rá. Tehát, hogy nem, akkor akarunk mi belépni ide, ha ez nem illik rá. Ezért elé teszünk egy felkiáltó jelet, tehát lenegáljuk úgymond ezt a kifejezést,
ennek az a lényege, hogy megfordítjuk. Tehát, hogyha ő igazat dob vissza, akkor abból hamis lesz. Ha hamisat dob vissza, abból igaz lesz. Tehát, hogy megcseréljük. És ekkor ez azt fogja jelenteni, ez az ifágunk itt, hogy ha nem illik rá, akkor légy szíves, csináld meg ezt. Ilyenkor returnoljuk azt, hogy mit tudom én. Kicsit kéne azért. A felhasználó név nincs kitöltve. Így már emberi. És akkor ide név formátuma helytelen. Ellenkező esetben, ha, és most a hosszát fogjuk megvizsgálni, azt az str len függvény fogja nekünk számban visszadobni, hogy ő hány hosszú. Tehát ennek átadjuk az inputot, mint paraméter. Ezt most teszteljük is le, addig kiveszem innen ezt az egészet. Ne zavarjon addig, hogyha hibás. És innen is kiveszem őket. És mondok egy olyat, hogy írt ki nekem az str len ASDF-et. Ez, ha minden igaz, azt fogja visszaadni nekünk, hogy 4, mivel 4 hosszú. Itt átadtunk neki, és igen, azt fogja ő visszaadni, hogy 4. Így. Tehát akkor, hogyha ez kisebb, mint 3, tehát kevesebb karakter, mint 3, értelemszerűen mínusz számot ezt nem fog visszaadni, mivel vagy nullát írunk be, vagy többet, tehát kevesebbet nem tud. És most meg kéne mondani, hogy vagy ha több, mint ennyi, tehát a vagy, azt úgy írjuk le, hogy Alt-GR, W, ez csinál egy ilyen pipe karaktert, ebből 2, ez azt jelenti, hogy vagy. Meg az a lényege, ide meg megírjuk, hogy str len input nagyobb, mint 10, tehát több mint 10 karaktert nem írhatunk be, mert a vagy operátor az úgy működik, most erre, hát ide a txt-re akkor. Tehát van egy, csináljunk egy igazságtáblát, tehát hogy van a, hát mondjuk most nem akarok igazságtáblát csinálni, úgyhogy van egy igaz, vagy akkor írjuk már angolul, hogy true, mert úgyis úgy van a programozás nyelve, van egy true, van a not true, van a true or true, és van a sorry is, de azt most hagyjuk a fenébe. Csak bezavarna. Ez úgy néz ki, hogy ha igaz, akkor az ugye igaz. Ha nem igaz, akkor az hamis, tehát false. És akkor nézzük meg a vagyot, tehát hogyha igaz vagy igaz, az igaz. Akkor nézzük, hogy ha igaz vagy hamis, tehát hogyha ezek közül az egyik, tök mindegy, hogy melyik, de igaz, akkor ő azt fogja mondani, hogy igaz. Ha ez false, és ez lesz true, akkor is ő azt mondja, hogy igaz. Ha mind a kettő igaz, akkor ugye azt látjuk, hogy itt a true, tehát ez is igaz lesz, viszont ha mind a kettő false,
akkor ő azt fogja mondani, hogy false. Ennek az a lényege, hogy ha ez teljesül, hogy kisebb, mint 3, akkor már a 2 kifejezés körül az egyik igaz lesz, tehát hogy itt ezt az ágat, ami itt van, fogjuk végrehajtani. Tök mindegy, hogy melyik lesz az a 2 közül igaz. Ha viszont ebbe a 3-tól 10-es intervallumba kerül bele, akkor mind a 2 azt fogja mondani, hogy ez hamis. Az if azt mondja mondani, hogy hát ez a kifejezés hamis, akkor én ezt nem fogom végrehajtani, ezért tovább fogunk lépni. Itt visszaküldjük neki azt, hogy return a felhasználó név hossza 3-tól 10 karakter. Jó? Oké. Ellenkező esetben, hogyha egyik se volt igaz, akkor azt mondjuk, hogy a felhasználó név az rendben van. Ezt megadhatjuk úgy is, hogy else, és akkor visszaadjuk, azonban, mivel itt megszakítások vannak, tehát hogyha valami hiba történik, akkor itt ebben a sorban megáll ennek a függvénynek a futása, és ő tovább nem fog gondolkodni. Ezért mondhatjuk azt, hogy ide a végére return, és speciális értéket adunk át, mivel nem akarunk ennyit machinálni, hogy így leírjuk. Ezért annyit mondunk, hogy return true, vagy nem, return false, mivel bármilyen érték, ami nem hamis, az igaz. Tehát, hogy így az, jó, ezt most nagyon jól elmondtam, de az a lényeg, hogy ugye a számítógép az nullákba és egyesekbe gondolkodik. A nulla az a hamis, az egyes az az igaz. És ha megnézi, hogy ez, amit mi tehát ha vizsgálunk valamit, ha az nullás értékű, akkor csinál valamit, és különben tök mindegy, hogy mi a többi, ő azt mondja, hogy az egy igaz dolog, tehát hogy nem is vizsgálja, hogy az egy igaz értéke, vagy szövege, de hogyha nem hamis, tehát hogyha nem egyenlő egy hamis bittel, akkor ő azt mondja, hogy az igaz. Ezért ezt majd tudjuk mi vizsgálni. Na most ez miatt csalóka lehet ennek a neve, hogy isUsername valid, de ennek false lesz a visszatérési értéke, vagy akár megmondhatjuk azt is, hogy Ajaxos múltból, hogy 200, ami azt jelenti az Ajaxban, tehát hogy a JavaScript-es szerveroldali parancsokban 200, hogy teljesen hibátlanul lefutott, úgyhogy maradjunk ennél. És akkor itt is ellenőrzünk egyet, hogy if is username valid, aminek átadjuk a jelszót, tehát hogy password, arra gondoltam, username, ha ennek a visszatérési értéke egyenlő az, hogy 200, akkor az rendben van. De mi azt akarjuk nézni, hogy nem egyenlő 200, mert akkor majd vissza fogjuk dobni a felhasználót. Na most itt beleütközünk mindjárt egy hibába, ami nem hiba igazából, csak ilyen hát sebességügyi probléma, hogyha mi itt nagyon sok dolgot csinálunk, akkor az ugye lassítani fogja az egészet. Ennyi nem, tehát hogy ezt marha gyorsan meg fogja csinálni, de viszont hogyha mondjuk ilyen-olyan adatbázis kapcsolatok, mondjuk mit tudom én, konvertálás vagy bármi, akkor megint mondjuk újrakezdés, amikor a hiba bejön, akkor majd ki fog lépni, úgyhogy
mi ezt az értéket elmentjük, mivel megmondhatnánk azt, hogy return, és akkor az username validot ide berakjuk, csak ezzel az a probléma, hogy ilyenkor ez a függvény még egyszer le fog futni, és még egyszer megeszik ugyanannyi memóriát, ugyanannyi számítást el fog végezni, mire megint kiakad. Tehát előtte itt felveszünk egy változót, tehát hogy username test. És akkor ebben mi beledobjuk ezt a username validnak az értékét. És akkor innentől mi azt mondjuk, hogy username test, és ilyenkor mi nem fogjuk többször lefuttatni ezt a függvényt, csak egyszer, és ennek az értéke benne lesz ebben a username test változóban. Ha mi ezt vizsgáljuk, nem fog újra lefutni a függvény, hanem egyből megmondja ezt az értéket, amivel ő visszatért korábban. Akkor itt már returnolhatjuk a username testet. És akkor, hogyha én egy üres felhasználó nevet adok át neki, tehát mondjuk így, egyszer nézzük meg, hogy ez így lefut-e. Igen, van benne egy hiba, méghozzá, hogy nem definiált függvény, ami azért van, mivel én is belefutottam a saját hibámba, illetve ebbe a klasszos hibába, hogy mondtam, hogy úgy hívhatunk meg bármit is, hogy ezzel a self-el. Na most igen, ez az isUsername valid, nem ezen a függvényen belül van, hanem ezen az osztályon belül, tehát ide is kell ez a self. Most megnézzük, akkor teljesen jó, és nem dobott vissza nekünk semmilyen hibát. Na most mi ezt kiíratjuk, hogy mi a visszatérési értéke. Így még semmi nem lesz, mivel nem üres a felhasználó név. Tehát látjuk. És egyszer legyen üres. Azt dobja vissza, hogy a felhasználó név nincs kitöltve. Így meg azt fogja visszadobni, mivel hogy a felhasználó név formátuma helytelen, a formátuha. Nagyon jó. Ügyesen írok. Formátuma helytelen. Mivel az A nincsen benne megengedve, de viszont, hogyha mondjuk azt tudom mondani így, akkor már nem fog beleszólni, mivel ez megfelel. Jó. Egyszer. És ezt írjuk meg a többire is. Tehát, hogy a jelszót azt nem fogunk ellenőrizni, csak annyit, hogy ürese. Majd rögtön csinálunk egy olyan tesztet is, hogy ezt összehasonlítjuk, és majd az e-mail lesz az érdekes. Tehát, hogy fölveszünk még egy publicot. Ezért szeretem amúgy a Notepadot, mert hogyha megírtam egy függvényt, és azt már tudom, hogy nem akarok benne módosítani, akkor egyszerűen itt összehúzom, és akkor nem zavar már többet. Tehát még egy public. Is password valid. És mivel mi ezt meg több helyre is fogjuk használni, ezt azért dinamikusan kell majd megírnunk. Tehát lesz neki két inputja, tehát hogy az a input és a reference, tehát hogy a referencia, majd ez lesz. Na most, ha mi ezt a függvényt majd használni akarjuk a belépéshez, ott nem fogjuk kétszer elkérni a felhasználótól a jelszavát. Ilyenkor két lehetőségünk van. Vagy mind a kettőnek átadjuk a jelszót, vagy ide nem adunk meg semmit, és majd itt ezt ellenőrizzük, hogy oda adtunk-e meg valamit. Mi most csináljuk ezt, hogy ha oda nem adtunk meg semmit. Illetve, most jövök rá, de ez nem lesz jó, mivel igen, mert így akkor biztonsági rés van. Illetve nem biztonsági rés, csak az üres. Igen,
Tehát, hogy akkor mindenképpen majd úgy lesz, hogy vagy majd külön függvényt írunk rá, vagy nem. Tehát, hogy mindegy, majd ezt kitalálom majd utána. Egyszer vizsgáljuk, hogy ha üres az input, akkor a jelszó nincs megadva. Ellenkező esetben, ha az input nem egyenlő a referenciával, akkor a jelszavak nem egyeznek. Jó, amúgy meg 200-as értékkel megint visszatérünk. Jó, és ide fölvesszük azt, hogy password test self-en belül is password valid, password conf. És nagyon fontos dolog, hogy ezt nem ide veszem föl, működne így is, szó sincs arról, hogy nem működne, csak azért nem veszem oda föl, mert akkor egyben az összes függvény lefut, és akkor mi ezzel, hát egyrészt időt spórolunk akkor, hogyha hiba van, tehát hogy akkor nem futtatunk le minden függvény, minden ellenőrzést, és akkor ilyen Hübele Balázs feelinggel, hanem jó, ez akkor megvolt, megnéztük, jó, akkor teszteljük a következőt, nem úgy van, hogy kigyűjtjük az összegeket és az értékeket, és akkor majd abból csinálunk mi valamit, hanem majd szépen lassan tesztelgetünk. Ezt most nagyon jól megfogalmaztam, amúgy biztos, hogy nem értette senki, de kávéra az érthető volt. És akkor password test nem egyenlő 200, akkor visszadobjuk a password testet. Jó, és akkor már ellenőrizzük a jelszót is. Most az e-mail az egy érdekes dolog lesz. Ide is csinálunk egy ilyet. Mit? Meg az e-mailben. Hát igazából megengedjük benne a kukacot, hát kezdjük onnan, hogy késes nagybetű. Számok, aláhúzás, pont, ugye azok is kellenek. Kötőjel. Most nagyjából ennyi. Na most ez még így bőven nem felel meg, mivel ha most leírok egy e-mail címet, mondjuk pisti@kukac postafiók.hu, és ezt hány részre tudjuk bontani? Ezt 3 részre tudjuk bontani, kukac, hát jó, bontsuk több részre, bontsuk mondjuk 5 részre. A
kukac előtti rész, maga a kukacjel utáni, de még a pont előtti rész, a pont maga és a pont utáni rész. Jó, akkor ezt úgy tudjuk leellenőrizni, hogy külön kell szednünk ezeket. Most ezt egy regexbe fogjuk megírni. Most ez lesz itt a gyűjtésünk. És akkor most nem fogom nagyon leírni, mármint ide a txt-be. Most fogalmazzuk meg ide a regexünket. Az úgy fog kinézni, hogy mi ezt darabokra fogjuk szedni, ezt a regexet. Tehát ugye ez lesz a tesztünk. Itt. És hogyha külön részekre bontjuk, akkor azt sima zárójelek között rakjuk. Tehát van egy részünk, van a kukac, ami kötelezően ott van még egy részünk, van egy pont, és van még egy részünk. Akkor kezdjük el szépen ezeket megfogalmazni. Az első közé beteszünk egy ugye szögletes zárójelet, mint ahogy megtanultuk, és akkor ide adhatjuk meg, hogy mit fogadunk el. Elfogadjuk a kis és nagybetűket, sőt, van olyan, ahol kis és nagybetűket, csak kisbetűket akartam mondani, de van, ahol elfogadják a nagybetűket is, úgyhogy mi is fogadjuk el 0-tól 9-ig, elfogadjuk az aláhúzást, a pontot és a kötőjelet. Jó. Itt ez bárhányszor ismétlődhet. Aztán itt is ugyanez lesz, nagyjából. Csak itt már csak kisbetűket fogadunk el. Itt ezt már ő ráillesztette, mivel a pont az akárhányszor ismétlődhet, és ez benne van. Kötelezően, utána lesz itt egy pont. Bemegadunk még egyet. Itt már csak kis és nagybetűket fogadunk el, és itt ez nem ismétlődhet akárhányszor, illetve igen, de viszont lesz egy minimum hosszúság, úgyhogy ezt így kapcsolat zárójelek között adjuk meg. Két paramétere van ennek, tehát az egyik ugye a minimum, a másik a maximum, minimum 2, vesszővel elválasztva megadhatnánk a másikat, azonban nem adjuk meg, mivel a maximumot nem tudjuk megmondani. Tehát, hogy így ennyi. Készen van a regexünk. Felveszünk még egy konstanst. Csak egy szűrbetűre nem kéne. E-mail regex. Van a regexünk. És akkor megírjuk erre is a függvényünket. Ezt veszem alapul, ez is kész. Így. És akkor is email valid. Igen, input az e-mail cím nincs kitöltve. Username regex, hanem e-mail regex. Ide ezt nem vizsgáljuk a hosszúságát. Ellenkező esetben tovább engedjük. Ez is megvan. Ezt is tesztelhetjük. E-mail test. A self-en belül is email valid. Átadjuk neki az e-mailt. És akkor e-mail test nagyjelző 200. Akkor kireturnöljük
e-mail tesztet. Jó. Hogyha meg vagyunk az adatoknak az ellenőrzésével, akkor felkészíthetjük őket az adatbázisba helyezésre. Na most én nem szeretem plain text tárolni a dolgokat, tehát hogy ugye a plain text az azt jelenti, hogy úgy, ahogy van, letároljuk, tehát a jelszót azt én nem szeretem, tehát legalább a jelszót titkosítva kell tárolni, de én szeretem mindegyiket valamilyen szinten titkosítani, illetve a jelszó az egy irányú algoritmussal, tehát hogy azt nem lehet visszafejteni, és a többi az meg egy visszafejthetővel, mondjuk base64-jel. Na most akkor egyszer csináljuk meg. Tehát lesz egy olyan, hogy a username, mondjuk kicsit kommentelem, adatok ellenőrzése, username az meg, akkor meg ide, hogy adatok előkészítése az adatbázisba helyezésre. Username egyenlő, és ugye ez egy olyan algoritmussal kell letitkosítani, ami nem ad vissza fura bájtokat. Tehát, hogy nem ad vissza ékezeteket, meg felkiáltójelet, meg ilyen különböző karaktereket, hanem csak betűkből és számokból áll, ami biztos, hogy jól lesz letárolva. Erre teljesen megfelel a base64. Base64 aláhúzás encode. Ez azt fogja csinálni, hogy ebből fog nekünk egyet csinálni. Most ez úgy van, hogy a jelenlegi felhasználó név legyen egyenlő base64 encode függvényen átküldött jelenlegi felhasználó névvel. Ennek az a lényege, hogy kicseréljük a felhasználó nevet a jelenlegiről ugyanennek a letitkosított verziójára. Ezt csináljuk meg az e-maillel is, tehát hogy e-mail egyenlő base64 encode e-mail. A jelszót azt már nem base64-en küldjük át, mivel az visszafejthető, és hogyha valaki megszerzi az adatbázisból, akkor ne nagyon tudjon vele mit kezdeni. Úgyhogy ezt egy irányú algoritmuson fogjuk átküldeni. Ennek az a lényege, hogy ha ugyanazt adom be neki, akkor ugyanaz lesz az értéke, tehát hogy a Pistikéből ő mindenképpen ugyanazt fogja visszaadni, tök mindegy, hogy milyen gépen csinálom és mikor, meg hogyan. Viszont az a lényege, hogy ennek nincsen visszafejtése. Tehát ugye nem tudjuk az algoritmust, ami alapján ő ezt elkészíti. Tehát nem tudjuk a lépéseket, ezáltal nem tudjuk visszafejteni, mert nem tudjuk magát Tehát ez olyan, mintha egy olyan nyelvet akarnánk megfejteni, amit csak hallunk, de nem tudunk belőle semmit. Tehát egy szót nem értünk belőle, mondjuk hallgatjuk egy fejhallgatót, nem látjuk az embert, nem látjuk gesztikulálni, tehát soha büdös életben nem fogjuk mi megfejteni azt, amit ő mond. Úgyhogy a jelenlegi jelszót, tehát a passwordot, hát vannak különböző titkosítások. Elnézést. A legegyszerűbb, amit sokan használnak, az az MD5-ös titkosítás. Van az SHA1-es, de mi, amit most használni fogunk, amúgy ezeket ide felírom. Sőt, hogy ide. Diktográfia. Ez a titkosítás amúgy. Típusok.
MD5, hát általános típusok. Használt típusok. MD5, SH1, SH512. Ja, én ezeket szoktam úgy használni. Most mi az SH512-t fogjuk. Függvényalak. Az MD5-nél úgy néz az egész ki, hogy van egy MD5 nevű függvény, aminek átadjuk a bemenetet. SH1-nél az úgy néz ki, hogy van egy SH1 nevű függvény, aminek szintén átadjuk a bemenetet. SH512-nél már nem ilyen egyszerű a helyzet, mert erre nincsen külön olyan függvény, hogy SH512, hanem a PHP-ban van egy olyan függvény, hogy hash, ami egy csomó algoritmus tartalmaz. Az első paramétere az az SHA512, a második paramétere az meg a bemenet. És ez lesz majd nekünk. Ide amúgy csomó van, tehát hogyha most felmegyek a PHP netre, és hogyha valamit nem tudtok PHP-val kapcsolatban, ajánlom a PHP netet. És akkor mondjuk hash, beírom a keresőjébe, és van egy hash függvény, és annak van egy csomó paramétere, hát nem egy csomó, de látjátok, hogy ide be lehetne akár ide írni az MD5-öt, SH, 256-ot, Haval 160-at, nagyon sok van, tehát igazából teljesen mindegy. Az a lényeg, hogy nagyon sok algoritmus van, tehát itt is látjuk a példakódban, Ripe MD160-as titkosításon ment ez keresztül. Mi most az egyszerűség kedvéért az SH12-t fogjuk használni. Tehát az meg hash SHA 512 és a bemenete az a password lesz. Ezzel már elő vannak készítve az adatbázisba helyezésre. Na most csináljuk meg magát ezt az adatbázisba helyezést. Hozzunk létre még egy függvényt, ami viszont már privát lesz. Tehát privát, tehát hogy ezt kívülről ne tudjuk mi hívogatni, mivel ez később gond lehet. Privát függvény és az lesz a neve, hogy put user to database, és a paraméterei, nem tudom, miért rakok mindig ide fontos veszőt. Paraméterei, az egy az egyben majdnem ez, csak annyi, hogy a ez nem kell. Így. Akkor ezt is gyorsan írjuk meg. Először is csatlakozni kéne az adatbázishoz. Létrehozunk egy változót, mert ez is egy ilyen osztály alapú dolog lesz. Hát én SQL-nek szoktam elnevezni, egyenlő new MySQL-i, ez maga az osztály, ennek van egy konstruktora, tehát hogy így ide megadhatunk neki paramétert, amelyeknek nincsen konstruktora. New MySQL-i, és az első paramétere az maga a host, amit mi ugye itt a config-ban megcsináltunk,
Tehát egyszerűen csak db host, db user, db pass, és egy adatbázis, amit hát akár meg is adhatunk, de hogyha több adatbázisba dolgozunk, amit most nem fogunk megtenni, úgyhogy hát de mondjuk felveszem. Adatbázis név. DB név. Most jelen pillanatban videó. És akkor DB név. Tehát az első paramétere az a DB host, tehát hogy hol található a szerver, maga a felhasználó név a második paramétere, a jelszó a harmadik, és az adatbázisnak a neve, amihez mi kapcsolódunk. Ezt a kapcsolatot le is kéne zárni, majd a végén, csak előtte leírjuk, hogy ne felejtsük el, és akkor az SQL-en belül, tehát így megint ezzel a nyíllal, close, tehát bezárjuk a kapcsolatot. És akkor ide közéjük fogjuk írni a dolgokat. Na most, akkor rögtön írhattunk is át néhány függvényt eddig, amit megírtunk. Írhatjuk át először is a username validot, hogy ellenőrizzük, hogy regisztráltak-e már ezzel a névvel. Úgyhogy hozzárakunk egy elszágat, ezért nem így csináltam, mert ide még egy elszág bejön. És akkor nekünk lesz egy parancsunk, amit szeretnénk majd futtatni. Ez a belerakjuk egy változóba, ami a command nevet fogja viselni, hogy select csillag, tehát kiválasztunk minden adatot from, tehát valahonnan, Alt-GR 7-essel tudunk írni ilyen kis karaktert, ami a mező, illetve tábla neveket tartalmazza, de nem muszáj megadni, azt csak nekem a mániám így megadni. From users where, tehát kiválasztunk minden adatot, minden minden mezőt a users táblából, ahol a user, tehát hogy a felhasználó név megegyezik, tehát egyenlő, két apostrofot írunk, így, meg az a lényege, hogy mint az előbb, csak itt most belülre fogjuk mi ezt beszúrni. A dollár, ja, itt az input, csak hogy itt ez le van titkosítva base 64-jel. Code base 64-jel megegyezik el. Amennyiben igen, majd fogunk csinálni valamit, ezt így elmagyarázom. Az a lényeg, hogy az idézőjel is körülbelül annyinak felel meg, mint a, vagy az apostrofok is annak felelnek meg, mint az idézőjelek. Csak annyi különbséggel, hogy tök mindegy, melyiket használjuk. Tehát jó feldolgozásban van egy kis sebességkülönbség, de ezt most nem magyarázom el, hogy miért van. Az a lényeg, hogy kettő van belőle, egymásba lehet őket rakni, és akkor ennyi a lényege. És akkor itt is megszakítjuk ezt a szöveget, belerakjuk ezt a base64-jel letitkosított bemenetet, és lezárjuk egy ilyen apostroffal. Ezt a parancsot próbáljuk meg egyszer az adatbázisunkon lefuttatni, tehát az SQL-en belül a query lekérdezés függvénynek átadjuk ezt a paramétert, amit most megírtunk változóba. Ezt így egy az egyben belemásolhatnám ide, így,
Azonban később, hogyha ezt módosítani szeretnénk valami miatt, akkor így azért égesen egyszerű. Jó, és ennek az eredményét kéne valahogyan tudni, úgyhogy ezt rögtön belepakoljuk egy result változóba, hogy ennek a függvénynek a visszatérési értéke legyen benne ebbe a resultba. És akkor mi ezt fogjuk vizsgálgatni, tehát ha a result, ami szintén egy osztály, tehát ugye ezt így értsétek, hogy így osztályok tömkelegével dolgozunk, a belüli num rows, tehát hogy a sorok száma nem egyenlő nullával, tehát vagy mondjuk nagyobb nulla, tehát hogyha van ilyen felhasználó név, akkor return a kívánt felhasználó név foglalt. Jó, és ezt egy az egyben átmásolhatjuk így az e-mailre is, annyi, hogy nem egy az egyben, hanem kicsit módosítunk rajta. Ugye ide berakjuk users, és nem ahol user, hanem ahol e-mail, és a kívánt e-mail cím foglalt. Jó. Az ellenőrzések megvannak, akkor most ide megírhatjuk azt, hogy pakoljuk bele ezt adott bázisba. Itt az lesz a parancsunk, hogy insert, tehát hogy helyezzünk be valamit, into, melyik táblába? A users táblába. Zárójelek között megadjuk, hogy ennek miket szeretnénk kitölteni, milyen mezőket. És itt látjuk, hogy van egy ID mező, azt mi nem töltjük ki, mivel Szabi még beállította, hogy ez auto inkrementes, és ő elsődleges kulcs, tehát primary key. Tehát vele nem kell foglalkozni, ezt majd a szerver elintézi. Ugye a felhasználó nevet azt ki szeretnénk tölteni, a jelszót ki szeretnénk tölteni, és a regisztráció időpontját is ki szeretnénk tölteni. Tehát megadjuk, hogy a user, a pass, és a date. Mindig az úgy van? Igen. Date-et ki szeretnénk tölteni, ezt ugye a zárójelek között megadjuk. Utána values, tehát hogy értékek, és akkor itt is ilyen idézőjelek között adogatjuk meg a dolgokat. És itt, mivel már fel vannak készítve, majd ezeket fogjuk belepakolni, tehát username, majd na, ezeket fogjuk ennek a függvénynek átadni. Tehát maradjunk így. Password, és ide nem határozunk meg időt, hanem ezt is rábízzuk a szerverre, tehát itt az MySQL szerverünkre rá fogjuk bízni, hogy légy szíves, ide tölts ki ezt az idő pillanatban lévő időt. Tehát, hogy add meg a mostani idő pillanatban lévő időt. Ez a now függvény. Now. Ha angolban ez a most. Jó. Egyszerűen csinálunk egy olyat, hogy SQL query és command. Jó. Megvan ez a függvényünk is, hogy belehelyezzük az adatbázisba. Nincsen más, mint hívjuk meg. Annyi, hogy ide egy return 200, és ezt helyezzük be egy if-be. Ennek az a lényege, hogy ha sikeresen bepakoltuk az adatbázisba őt, akkor
ő igazat fog visszaadni, tehát hogy ide belépünk. De mi azt szeretnénk, hogyha ez nem sikerül, tehát hogy elé teszünk egy negáldást, ha ez nem sikerül bepakolnunk az adatbázisba, akkor return-oljunk egy olyat, hogy adatbázis hiba. Jó. És akkor if put itt is akkor ugye insert test self put user to database, és átadjuk neki a már módosított, tehát itt már átvariáltuk az értékeit, változókat, így, és akkor nézzünk egy olyat, hogyha az insert test nem egyenlő 200, akkor return-öljük insert testet. Ellenkező esetben nem csinálunk semmit, nem írjuk meg az elszágot. Hogyha sikeresek voltunk, akkor return-öljük itt is a 200-at. Így, és itt csinálunk egy olyat, hogy ha ez vagy igaz lesz, tehát hogyha ennek a visszatérés értéke egyenlő a 200-zal, nagyon fontos, hogy itt egyenlő, akkor kiírjuk, hogy sikeres egész akció, illetve nem is, mert majd akkor vissza fogunk venni valami hibát, úgyhogy register test egyenlő, így ha ez a register test egyenlő egy 200-assal, akkor sikeres regisztráció. Ellenkező esetben meg visszaadjuk, tehát kiírjuk a hiba üzenetet, ami a register test változó fogja majd tartalmazni nekünk. Jó, semmi más dolgunk nincsen, mint ezt, amit most megírtunk, először is letesztelni, tehát hogy ezt most egyszer teszteljük le, hogy ez be fog nekünk valamit ide szúrni. Igen, és már is vannak a hiba üzenetek, hogy nem tudtunk csatlakozni. Igen, videó kukac localhost-tal nem engedett minket be. Még hozzá db host, db user, db pass. Nézzük csak, localhost, videó. Videó, igen, az jó. Host az bármelyik host. Igen, van jelszava, és usage-es. Nézzük csak, én innen kilépek. Akkor jelentkezni videóval, és ezzel a jelszóval. Aha, engedd le. Tudta összeenged, hogy még mindig bagos. Aha, bagos. Ilyenkor van amúgy egy olyan, hogy ez a PHP MyAdmin, ez
bugzódik, és ilyenkor nem enged be, úgyhogy most megpróbálom még egyszer. Aha, nem enged be. Úgyhogy itt valami probléma van. Ezt így hozzáadom, akkor elméletben jó lesz. Nézzük csak. Nem. Egyszer nézzük meg, hogy hol van a hiba. Nem, hogy így élőben szeretek beégni. Ezt előző videóban is megemlítettem. És hol vagyok? És akkor itt is hozzáadok mindent. Végrehajt. És tényleg nem látom, hogy mi a baj. Ezen 6-os sorban. Itt nem tudok csatlakozni, de hát én sem tudok csatlakozni, tehát így manuálisan. Próbáljuk még egyszer. Hát ugye jelszó amúgy a rossz, tehát így most sincsen kizárva. Valószínűsítem, hogy a jelszó a rossz. Úgyhogy az gyorsan megváltoztatom. Mondjuk akkor. Sőt, generálok egy új jelszót. Végrehajt. És ezért jó, hogy így configba írtuk, mert nem kell mindenhol módosítani. Így. Nézzük csak. Nem ez volt a probléma. Valamiért még mindig nem engedi. Nem akarja az igazságot. Bárhonnan be tud jönni, tehát így a localhostról is. Ó, bazd meg. Na mindegy, ezt majd a következő videóban ezt így kikeresem, csak most már nagyon este van hozzá, úgyhogy roottal és orcsikkal, így már biztos, hogy jó lesz. Igen, na más. Igen. Valószínűleg elírtam egy függvénynevet. Igen, root user to database, és innen is jó lesz. Igen, sikeres regisztráció, egyszer nézzük meg, hogy bekerült-e. Userszámla, tartalom, és valóban itt van. Ugye
Base64 ilyen lekódolva, SH512-es hash-sel, és ez még a mostani idő. Most akkor írjuk rá hogy ez a formunkból nyerje az információt. Először is tudnunk kéne, hogy mikor küldtük el az űrlapot, ezért neveztem el az elküldés gombot submitnak, teljesen mindegy, hogy nevezzük el, és ezt beletesszük mi, mint eddig írtunk ebbe az iparágazásba, és nézzünk egy olyat, hogy is set, van egy ilyen függvény, ami azt jelenti, hogy ez létezik-e a memóriában, amit mi itt keresünk. Ugye beszéltünk arról, hogy ez poszttal van átküldve, nézzük, hogy dollár, alsó vonal, poszt, ez egy szuper globális változó, tehát ebből van pár, van a ugye ez az aláhúzás post, aláhúzás get, aláhúzás cookie, aláhúzás file, aláhúzás server, tehát így van pár, és ezen belül mi a submitot keressük, tehát hogy van-e elküldés gombunk a memóriában. Amennyiben ez van, ez lefut, ellenkező esetben nem fog, és akkor szépen kezdjük áthúzni az értékeket, amiket nyerhetünk az űrlapból. Van egy felhasználó nevünk, ami user névként lett elnevezve, tehát hogy folyamata, adatok kinyerése az űrlapból, regisztrálás, felhasználó értesítése. No. Mármint ez egy elején. Így. Szót is kinyerjük az űrlapból. Jelszó megerősítését is kinyerjük, és az e-mailt is kinyerjük. Így. Jó. Akkor egyszer nézzük meg, hogy regisztrálunk valamit. Pistike, jelszava az lesz HSDF, még egyszer, Pistike, posta, jó.hu. Regisztrálok, valahogy vissza semmit, és nem is került be. Valószínűleg meg se hívódott. Majd meg kellett volna neki. Szóval nézzük, hogy jött. Igen, idáig eljutunk. Adatok kinyerése az űrlapból, regisztrált teszt. Igen. Csak azt nem adtuk át neki. Valahol itt lesz a megadás. Nézzük csak. Különben visszadobja a username tesztet, visszadobja a password tesztet és visszadobja az e-mail tesztet. És itt ő visszadobja ezt a tesztet.
most vagy adatbázis hibánk van, valamilyen nem jön vissza, de ezt könnyen leellenőrizhetjük, hogyha, bár nem hiszem, hogy itt lesz a probléma, így ordájt írunk rá, és ezt eddig kiveszem. Nem itt volt a hiba. És ez meg visszajön. Nézzük csak, hol akadt ki. Igen, egyszer itt mi írassuk ki username testet. És ilyenkor ezt úgy nevezik, hogy debugolás, tehát hogy így igen, a kívánt felhasználó név foglalt, és már itt hiba van, hogy ez nem jön vissza, mert ezt elírtam. Így. És akkor már ennyi. Meg is van oldva a hiba. Jó. És akkor jó lesz, ezt a 42-t kivehetjük, és akkor ide ezeket az értékeket kell berakni, tehát hogy $username, $password, $password conf, és $email. Így. És most akkor kitöltjük még egyszer. Pistike, osdev, pistike, postafiók.hu, regisztrálok, sikeres regisztráció, és be van az adatbázisban, ő lesz Pistike. Na most, hogyha mi ezt a Base64-et visszafejtjük, ez az SH512 mondom ennyire rövid, de ennyire rövid. Azt mondja, hogy... Ja igen, az a baj, mert csak 20 karakterre lett leredukálva. Na most az SH512 az 128 karakter hosszú, tehát igazából itt problémák lesznek. Úgyhogy ide beírunk mondjuk 150-et. Így. És akkor ürítünk egyet a táblán. Kiürít. Újra beküldjük. És így már azért látszik itt, hogy hosszabb. És ez itt 128 karakter, ha minden igaz. De akár rá is számolhatunk egyet, tehát hogy karakter counter. Igen, 128 hosszú, ez mindenképpen ennyi lesz. És nézzük, hogyha ezt mi visszafejtjük, most nincsen kedvem erre is scriptet írni. Base 64, decode. Decode, és látjuk, hogy Pistike. Teljesen jó. És akkor meg vagyunk a regisztrációval.